Sziasztok! Hármas kapcsolatot nézünk, megnézzük, hogy mi újság a pároknál, az egyes egyéneknél, mit tudhatunk meg róla. Az én olvasásomban van egy páros, akik együtt élik a mindennapjaikat életvitelszerűen, és van egy másik páros, akik csak energetikailag kapcsolódnak, és attól hármas, hogy ebben a két különálló párban a középső személy az ugyanaz, és nem a nézés, tehát az energiák figyelésekor nem vagyok tekintettel arra, illetve nem vagyok kíváncsi arra, hogy van-e neki, vagy neki valaki más, hanem csak erre a jelen esetben három személyre koncentrálok, és az ő viszonyukra. Úgyhogy ennek megfelelően figyeljétek, és döntsétek el, hogy ti kik vagytok, és hogyan, vagy miről szeretnétek, milyen irányból szeretnétek információt kapni, úgyhogy nézzük is meg. Akik életvitelszerűen együtt élnek, az ő esetükben mit tudhatunk meg az ő életükről? Mi van az ő kapcsolódásukban? Hogy vannak ők jelenleg? Hogy vannak ők jelenleg? Mit tudhatunk meg erről? Úgy látom, hogy itt féltékenység, félelmek, hatalmas átalakulás, lezárás, semmi nem jó, minek találkoztál, tehát itt őskáosz, inkább ennek mondanám. Itt őskáosz uralkodik ebben a kapcsolatban. Szerintem semmit, tehát itt minden probléma mindkét részről. Tehát teljesen mindegy, hogy most a társ részéről nézem, vagy a középső személy részéről nézem, mind a kettő úgy ítéli meg, hogy a másik az, ha ezt csinál, az a baj, ha azt csinál, az a baj, tehát hogyha van rajta sapka, az se jó, ha nincs rajta sapka, az se jó. Ez egy ilyen állapot most az ő életükben. Megnézzük akkor, hogy mi ez a hazugság itt. Mit tudhatunk meg erről a hamisságról? Milyen hazugságok vannak itt? Valamelyikőjüknél előfordulhat az is, hogy fél, hogy kiderülnek a dolgok, fél, hogy kiderülnek a hazugságai, és emiatt lendül ellentámadásba, mondjuk így, emiatt köt bele a másik szemébe, vagy mind a kettőkre igaz lehet ez, tehát hogyha mind a kettőknek vannak ilyen titkai, és azt ilyen csúsztatásokkal fedezték eddig, akkor mind a kettőjükben ott lehet ez a hazugság kiderülésétől való félelem. Viszont így a kiegészítésnél az látszik, hogy reménykednek abban, hogy itt valahogy másképp folytatódnak a dolgok, és valamiféle új kezdet indul el, és akkor hát ezek a hazugságok azok hát nem fognak végül is kiderülni. Ez is benne van. Megnézzük még akkor a kevés pénzt, hogy mi az, amit lehetséges, hogy a társ úgy ítéli meg, hogy a jelenlegi helyzetben nincsen annyi anyagi szabadsága, mint ami eddig volt, tehát a költés terén, a család, vagy hát a kapcsolatban nincsen annyi szabadság, főleg, hogyha itt a férfi, vagy hát a középső személy az anyagilag is jelentősen hozzájárult valamilyen közös kiadásokhoz, és hogy most itt a társ gondolhatja azt, hogy itt elkölti a harmadik személyre, a randikra, és hogy ő neki ezért nem ad annyit. Szóval, hogy itt azért mondom, hogy itt mindenre és annak az ellenkezőjére is tudnak veszekedést kreálni, vitát produkálni, bár az nem jelent meg itt
egyenlőre, hogy ilyen nagyon hangos viták, veszekedések lennének, de én úgy érzem ebből az energiából, hogy ilyen nagyon egymásnak feszülő energiák vannak, és ezek óhatatlanul csattannak. Lehet, hogy most éppen még ilyen csöndben, a háttérben fokozódik a nyomás, és majd egyszer robban, de egyenlőre ez most még nem látszik, egyenlőre csak az látszik, hogy mindenki fortyog belülről, mint amikor a teáskanálban elkezd belül szépen gyöngyözni, bugyborékolni a víz, és akkor egyszer csak elkezd kijönni belőle a gőz, na akkor az már robban. Tehát akkor az már nagyon-nagyon túlmelegedett. Most még itt a melegedés időszaka van, a robbanás előtti időszak. No, megnézzük a másik kapcsolatot, hogy ott mi a jelenlegi szituáció, mit tudhatunk meg róla. Mi az, amit megtudhatunk a másik kapcsolatban, hogy vannak ők ott, mit tudhatunk meg, hogy vannak ők. Az a kapcsolat, ahol nem élnek együtt. No, itt viszont olyan, mintha itt lennének nagy viták és veszekedések, mert hogy itt mindjárt a veszekedések kezdődött, viszont lehet, hogy valamilyen módon itt jelenik meg az a feszültség, legalábbis a középső személy részéről, amit a másik kapcsolatban nem enged még ki magából, nem engedi ki azt a gőzt, itt igen, illetve az is lehet, hogy itt a korábbi parázs viták helyett valami egészen új kezdődik el közöttük, mert mivel a gondolat van középen, ezért lehet, hogy mind a ketten elkezdték mérlegelni ennek a kapcsolatnak a szerepét az életükben, akár a lehetőségeit is, mert itt a végén itt van a bíró, ez a lehetséges döntési helyzetről is beszél, illetve az, hogy ők akár kommunikálhatnak is erről, hogy milyen lehetőségeket látnak ők ebben a kapcsolatban, azok után, hogy régen mindketten nagyon hevesen reagáltak a másikra. Szóval itt ez egy teljesen más dinamika, ott a másik kapcsolatban egy ilyen hamu alatt izzó valami volt, itt meg egy ilyen nagyon friss energiát érzek, de nem jó, tehát nem úgy értem jót, hogy ilyen könnyűt, hanem itt valami tisztát. Ott ilyen lenyomottat, valami alatt burkoltan végbe menő energiákat, itt meg olyan, mint hogyha megjön a tavasz, de nem süt a nap, csak olyan széttiszta az idő, de nincs napsütés, tudjátok? Tehát, hogy valami hiányzik ahhoz, hogy ez ilyen tökéletesen széttiszta legyen, a napsütés, de mégis nem az a sötét, bezárt energia. Így tudom elmagyarázni, hogy mi van itt most bennem. Megnézzük a halált, hogy milyen változás megy végbe. Középső személy részéről lehet nagyon sok belső átalakulás, vagy nagyon nagy jelentőségű belső átalakulás, különösen a komfortzónáját illetően, különösen arra vonatkozóan, hogy neki mi a fontos valójában. Gyakran olvasom a kommentekben is, hogy nagyon könnyen odaírják emberek, hogy én könnyen változtatok, én viszont azt tapasztalom, hogy nagyon kevesen vannak, akik igazából, ha lépni kell, akkor úgy könnyen tudnának lépni, ami nem is baj tulajdonképpen, mert meg kell gondolni jócskán a dolgokat. Itt inkább azt gondolom, vagy azt érzékelem ebben az esetben, itt a középső személy részéről, hogy ő túl gondolja.
túlságosan túlságosan is ragaszkodik ahhoz, amiben eddig élt, és nem a társra gondolok, hanem az ő kis világára, ahol eddig volt. Itt most egy jelentősebb lépést kell tenni. És akkor el szeretném mondani valamiért, hogy mindenkinek eljöhet az életében egy olyan pillanat, vagy olyan időszak, amikor egyszer csak elkezdenek eltűnedezni mellőle az emberek, egyszer csak elkezdődik az a folyamat, hogy a barátságok úgy megritkulnak, a találkozások, hogy a munkahely változik, a munkatársak jönnek, mennek, vagy ő megy el másik helyre, és egy teljesen más jellegű és minőségű emberekkel találkozik. Ez akkor fordul elő, amikor tudatszintileg, rezgésszintileg változik az ember. És ha nem akarja ezt a változást beengedni, ugye itt is azt mondtam, az erről a nagy átalakulással van ez összefüggésben, hogyha nem akarja valaki beengedni, akkor jön a tarónak toronylapja egy idő után, amikor meg ráborítják az egészet, és akkor mindent elvesznek. Tehát jönnek ilyen előzetes figyelmeztetések, hogy eltűnedeznek barátok, ismerősök. Ez azt jelenti, hogy akkor nekünk észre kell venni, hogy menni kell, haladni kell az energiával, haladni kell a változással, és nem visszafele nézegetni, mert akkor azzal előidézzük a tarólapját. Ugye szokták a taróban azt is mondani, hogy a tarót az érmék négyese, a ragaszkodás lapja előzi meg. Az egy figyelmeztetés, hogy ne ragaszkodj, most már túl vagy a határon, és lassan dől a torony, és itt is olyat érzékelek, hogy itt ő túlságosan nagyon is figyeli azt, hogy túlságosan is stabilnak, állandónak gondolja az ő eddigi életét, ahogyan csinálta, és nem akar rajta változtatni, miközben pedig nagyon kellene, és itt lehet, hogy a harmadik személy az, aki ezt jobban látja, de javaslom a harmadik személynek, hogy ne tegye ezt szóvá neki. Ezt ő magának kell belül megélnie, és egyáltalán nem biztos, hogy ebben az inkarnációban erre sor fog kerülni. Itt azért ez kiábrándító lehet, de sajnos ez van, hogy ezt látom sok-sok minden után, hogy egyáltalán nem biztos, hogy meg tudják tenni. Láttam már nagyon csúnya véget is, amikor annyira ragaszkodtak olyan dolgokhoz, és aztán, ahogy az elmúlás megtörténik, az nem lesz szép. De az is vele jár, hogyha nem változtatunk, és nem változtatnak emberek. Nagyon nagy százalékban nem. Úgyhogy ha valaki ilyen reményeket táplál magában, én nem biztatom erre, hogy csak várjon, mert nem biztos. Itt nagyon nem biztos. Még a bíróra kérdeznék rá, hogy mi ez a bírói változat, ez a bizonytalanság, ez a... Lehetséges, hogy itt ebben a kapcsolatban az anyagi különbözőség is, illetve az anyagiaknak a szerepe is felmerül, és hiába könnyedebb ez a kapcsolódás, mint a másik, itt mégis magáncipeli, magával hozza a másikból azokat a nehézségeket, illetve a középső személynek a saját röghöz kötöttsége az, ami megjelenik itt is. És megint csak akkor a harmadik személynek mondom, hogy vagy türelmesen vár, tudva azt, hogy akár élete végéig is reménytelenül várhat, vagy pedig hajlandó és megfontolja az életének a más irányba való fordítását, mert nem biztos, hogy neki erre van az útja, mármint ezzel a személlyel van az útja, lehet, hogy ez is csak egy tanításként jön az életébe, úgyhogy
Most itt nem a harmadik személyről szól ez a kapcsolat, hanem a középsőről. Pillanatnyilag. Megnézzük akkor, hogy milyen gondolatok vannak a résztvevők között egymás iránt, mit éreznek, mit gondolnak. Úgyhogy először azt kérdezem, hogy az együtt élők hogyan gondolnak egymásra. Kettőt kérek, először a társ mit gondol a középső szeméről, a középső személy mit gondol a társról. Ez szerint, a lap szerint a társ úgy van vele, hogy ez egy hosszú távú kapcsolat, vannak itt érzések, jó érzések, és itt minden rendben van, legalábbis ő ezt így gondolja. Megnézzük akkor most, hogy mit rejteget itt, amit nem mutat ki valójában. Mi van mögött, a gondolat mögött a társnál? Én itt a társ részéről lehet, hogy ő ilyennek gondolja az érzéseket, hogy ő ezt gondolja érzéseknek, mert hogy ezt ismeri, viszont itt én mégis azt látom, hogy itt inkább az észérvek azok, én kicserélném az érzéseket észérvekre. Az érzések mögött távolságtartás van, az érzések mögött be nem tartott ígéretek vannak, az érzések mögött újra és újra felmerülő anyagi problémák vannak, eltávolodás van, de egy olyan fajta minta, hogy muszáj így lenni. Ha már egyszer ők összejöttek, főleg ahol meg is házasodtak, vagy megesküdtek, akkor annak muszáj így lenni, tehát az a minta van itt bent, és én most a következő 20 évre is előre jelezve ennek a mintának nagyon-nagyon nagy átalakuláson kell átmenni, hogy nem ezek fogják meghatározni, hogy ezt mondták eddig nekünk, hanem annak kell, hogy lelkileg tudunk-e kapcsolódni egymáshoz, és meg tudunk-e lelkileg újulni, akkor van egy ilyen mintának jelentősége. Egyébként pedig muszáj dőlni, muszáj dönteni a kapcsolatról, és ezek meg fognak változni egészen biztosan a következő 20 évben, így vagy úgy, de ki fogja kényszeríteni az élet, és nem lesz kellemes. Nem lesz kellemesebb, mint hogy most valaki más dönteni el. És a középső személynél, de dadogok, a középső személynél azt látszik, hogy ő viszont úgy gondol a társára, mint aki titokban meglopja őt, aki titokban elvesz tőle valamit vagy mindent. Megnézzük, hogy miért gondol ilyet. Miért gondol ilyet? Nem véletlenül érzékeltem én ott a társnál azt, hogy ott csak a felszín, amit ott mutatott, hogy szép és jó érzések, meg hosszú távú kapcsolatról van itt szó, mert a középső személy is azt érzi, hogy itt olyan, mintha ahol van gyerek, akkor azt, ha nem gyerekről van szó, akkor valami olyan dolog, ami mindkettőjüknek valahogyan fontos, munka, kis állat, akár kicsoda, akár micsoda. Szóval, hogy azzal, minthogyha egy manipulálásban érni el a társ azt, hogy itt mi van kettejük között, és minthogyha a középső személy ezt úgy fordítaná le magának, hogy őt titokban állandóan veszteségbe kergeti, állandóan veszteségbe hajszolná, anyagi szinten is érezheti ezt, és itt megint megjelenik a változástól való félelem,
ahogy ott az előbb is megjelent, az a féltékenység-halál kombináció. Tehát itt van az, hogy ő azt éli meg, hogy itt ki van fosztva, és neki változtatni kellene, de nagyon-nagyon fél. És ez mindentől fél, így az anyagi síkon a megváltoztatását, mindennek a megváltoztatásától fél, viszont mivel itt a halál napja van, és ugye talán emlékeztek, ott az előbb is a második helyen ott szerepelt, ezért ez nem egy olyan kis változtatás. Nem, itt a torony előtti állapot, ez megint, hogy neki kellene változtatni, ha már ezt egyszer látja. És hogyha te vagy a társ, és neked valami is igaz abból, amit eddig elmondtam, vagy legalábbis képes vagy magadban nézni, úgy tisztán, őszintén is megállapítani, hogy hát lehet benne valami, akkor erre nagyon fontos lenne figyelni, hogy ő már most ezt érzi irántad. És ebből visszajönni, hogy jaj, szeretlek, kedves, maradjunk együtt, hát én nem hiszem, hogy ebből lehetséges. Ha eljátszák, az akkor ideig, óráig tart, de egyelőre ezek a gondolatok már nagyon, a középső személy részéről már nagyon végletesek. Megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogyan gondolkodnak egymásról, mit gondolnak egymásról a másik kapcsolatban lévők, hogyan gondolkodnak egymásról a másik kapcsolatban lévők, itt is kettőt kérek, és először a középső személy mit gondol a harmadik személyről. Mit gondol a középső a harmadik személyről? És a harmadik személy a középső személyről. Középső személyben váratlanul, időnként újra és újra rátölnek a szenvedélyes érzések, az, hogy mennyire akarja ezt a nőt, férfit, mindegy, tehát a harmadik személyt, és ez egy ilyen visszatérő érzés, gondolat. No, megnézzük, hogy mi az még itt. Mi van még itt? Nem szereti. Már úgy értem, hogy nem a harmadik személyt nem szereti, hanem ezt a visszatérő gondolatot nem szereti. Ez őt teljesen úgy érzi, hogy meg van babonázva is, és olyan, minthogyha úgy érzi, minthogyha ez ilyen egyfajta olyan érzést érzékelek itt most, olyan energiát, hogy ő olyan, minthogyha őt így madzagon vagy kötélen rángatná ezzel a szenvedély energiájával, miközben pedig őrülten szeretné azt, hogy itt valami kettejük között változon és megújuljon, de nagyon fél tőle. Tehát olyan kettősség van ebben a középső személyben, már csak ebben az egy kapcsolatban is, és akkor a másik irányban nem is, úgyhogy nagyon szenved ez az ember, legyen az nő vagy férfi, teljesen mindegy. Nagyon szenved, mert nagyon vágyik itt a harmadik személyre, de mint az előbb is láttuk, ő még az otthoni energiákkal, illetve a hozott energiákkal és annak a húsba kötésével, illetve a kötésnek a kiboncolásával van elfoglalva, és ezt nem tud ebből kiszabadulni. Viszont itt úgy látom, hogy ez a szenvedély energiája, ez nagyon is mozgatja őt, és talán ez ugyanahogy szoktam mondani az Ikerláng videókban, ott kifejezetten erre lett kitalálva ez a nagyon erős szenvedély, hogy bizony előbbre lögdösse azt a felet, akinek nagyobb fejlődési feladata van. Itt úgy látom, hogy ennek a középső személynek őrült nagy feladata van, őrült nagy.
A harmadik személynél pedig gondolataiban tudja, hogy a középső személy sokat rágódik magában, sok mindent eltitkol abból, amit így a saját belső utazása során megél, és mégis valahogy ezt ő érzékeli, tudja, hogy ez történik benne. Megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg erről bővebben. Olyan, mintha ez válaszolna arra, amit az előbb mondtam, tehát valahol itt a harmadik személy is tudja, hogy itt kettejük között ez a nagyon erős vágy és szenvedély az ott van. Ő benne is így tombol ez a vágy, őt is nagyon mozgatja, és őt is nagyon előbbre viszi, vinni, ha engedi, hát ki engedi, ki nem, ugye? Viszont nagyon fontosnak tartja a középső szemét a saját életében. Tehát az ő találkozásuk az ő számára, a harmadik személy számára nagyon fontos. Ha ez egy olyan ikellám jellegű kapcsolódás, akkor ez teljesen természetes, és ha ő a harmadik személy az, aki itt a ikellám kapcsolat másik párja, akkor, és ő a tudatosabb fél, akkor ő már tudja, hogy körülbelül mi játszódik le a középső személyben, és valamennyire tisztában van tudatosan is azzal, hogy mi történik benne, vagy ösztönösen tudja, vagy akkor erről már hallott. Azt nem tudom, hogy úgy hallott-e róla, hogy ebben tudatosan tudja magát építeni, vagy csak az a hétköznapi értelemben, de mégis valahogy ő ezt így a gondolatai szintjén legalábbis le tudja képezni, hogy mi történik, mi van folyamatban. No, hát nem terveztem, hogy 2 külön videó lesz, de úgy látom, hogy ez megint már közeledünk a 30 perchez, úgyhogy ez most akkor itt vége, meg most így külön is, most van is különösebben időm erre. Úgyhogy ez az első videó lesz. Kérlek, nézzétek meg a másik videót is, az érzésekről és a következő időszakra vonatkozó előrejelzésről. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek újra, és ha szeretnétek így 3-as kapcsolattal összefüggésben, vagy bármi mással összefüggésben hozzám, vagy engem megkeresni, akkor a kommentben megtaláljátok az elérhetőségemet, vagy a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget is, rám tudtok írni, és akkor fel tudjuk venni a kapcsolatot, hogy mikor, hogyan és mit beszéljünk. Most erre lehetőségetek van néhány napig, mert egészen máson dolgozok, és én ilyenkor egy kicsit erre szánok időt, hogy több mindenkivel így beszélgessek egyéni szinteken is, úgyhogy köszönöm, és akkor várlak benneteket a következő videóban. Sziasztok!